Ez, hogy már lent voltál előbb? El vagyok, és itt most gömbözni fogunk. Megint itt van velem, nem megint, most elsőnek. Gábor HD, meg Killer Boy. Ott meg Creeper rohangászik. És már elkezdtük a mappot. Ja. Ja. Ne legyen olyan unalmas. Nem elkezdtük. Éjséggazdásra. Nem. Hogy- Mert felrobott Hát, néhány kétől. Igen, az én voltam. Tudjuk. Mi a Creeper? Padum. Nem, már elkezdtük, na csináltunk egy kicsit. Ja, ezt hallották. Itt el lehet zárni a dolgokat? Hogy felrulódsz és akkor mások nem tudnak hozzájutni? Nem. Próbálom. Azt Lebannollak. Majd. fát vagy a botot kapok? Persze. Kéri a Gábortól, ő ott van a csatalom. Ja, csak elvetted az összes fámat. És nem hogy adtál volna csontot, hogy ne veszek még fátot. De tudod, hogy sok kell hozzá. Hát Ma. attól függ, hogy hogy ülteted. Én egyszer egy csonttízbe megnövesztettem egy fát. Mivel nem egy kell hozzá, az régebbi verzió volt. Hogy egy kellett hozzá. Nekem volt már Minő. Igen, régebbi verzió. Nem, ebben. Gömbös. Ja, 1.6.2. Miért? De úgy van még? Nincs. Ja, hát úgy is lehet. Hogy elég szerencsés vagyok, akkor talán. De marha Arra. esély is nem pocsékok. Dani, Mondjad. csinálsz kertet? Ja, Csinálsz kertet? Mi? ja, csinálom. Miért ne csinálni? Simán. Ezerre. Adok fát és növesztek paraj. Mi a fát? Adjál csont. Hát gyere ide fel, Adjál. épézzé. Jó, jó. És ha azt mondom, hogy meghalok, azt fel fogsz spannolni. Még több gyémánt. Nekem... De nem mér direkt meghalni. Dani, Mondjad. Hát csak azért haltam meg, hogy fel tudjak jönni. Lopom a fát. nem, szabálytalan meghalni direkt. Nem direkt. Jé van. Véletlen. Mit csináltál, Dani? Véletlenül direkt leestem. Ja. Véletlen volt meg direktus. Jó, a fámat. Nem akar nőni a fa. Na Nem gyere akar nőni ide. a akkor. Mi kell? Ne, majd lebomlik. Csinálják a fát. Még ebbe is úgy van, ugye, hogyha van rá ültetve valami, akkor nem taposódik le madártól. Hát Ugye? csak hogyha letakassod le, akkor letaposódik. Oké. Kell hozzá víz is azért.